Sziasztok! Ez egy új gameplay videó, Tanki Online-ról lesz szó. Én vagyok ugye Dark Shark 2002-12-12 lehet feliratkozni, és lehet, ha megbeszéljük, akkor benne lehettek a Winimbe is. Ez egy új videó, most csináltam magamnak, ezt a ugye új csatornát. Úgyhogy nyugodtan iratkozzatok fel, és nyomjatok rá egy lájkot is, ha tetszett. Akkor most megmutatom elsősorban a garázsomat. Nagyon sok kristályom is van most, majd mindjárt láthatjátok. 34.299 kristályom van. Gyűjtök mindjárt mondom milyen kitre. Meg is mutatom, hogy melyikeket néztem ki, hogy három közül melyiket veszem meg. Még igazából nem is tudom. Láthatjátok a rangomat, 3 kocka vagyok az én nyelvemen, és én úgy mondom. Itt vannak a kittek, 48.680, ezt néztem ki magamnak, Predator kittet. Meg kinéztem magamnak a Stinger kittet, ezt az M2 Isida M2 Hornetes kittet. Na, én most itt Titánnal vagyok, meg Firebird-del, meg az I Love színnel, mert ugye most nincs is, van pénzem, csak nem szeretnék színre költeni, és ez olcsó volt, leárazáskor is megvettem. Itt van 37 000-ért, vagyis 37%-os leárazással 12.159-ért meg tudnám venni a Vikinget, elnézést, ami belement. Vikinget, na akkor keressünk egy pályát, és megyünk egy Polygon CP-ben, itt pont jó is ki is léptek, és be is léptek, de mindegy, most bemegyek ebbe, Goldbox videó lenne, remélem esni is fog egy Goldbox, kívánjatok szerencsét. Na hát akkor most lépek bele és biztos, hogy erre 10x1-es? Aha. Igen? 12x1-es vannak. Aha. Hogyha van. Megnézzük, hogy van jönni. Na, már töltsek most egy kicsit lassú, ugye most csináltam magamnak a YouTube csatornát, meg mindent, előkészületek, de hát mindjárt egy perc is futni fog. Goldboxot, nagyon sok remény van rá, hogy én fogom elkapni, de nem akarok dicsekedő lenni, mert van esélye, persze másnak is rá, mert nem vagyok még egy profi tank is. Itt láthatjátok egyből M2 Hunter és M2 Hammer. Van ellenünk egy 3 rombuszos. Azt nem tudom, hogy honnan volt ennyi pénze, nem mindegy. Csapattársam M1 Diktátor M2 Isida, az nagyon jó. Hát még nincsenek nagyon sokan benne ebbe menetbe, és ebbe a meccsbe, de reméljük, hogy hamar összegyűlnek. Sok ember, jó, hát a Hammerus egy atommal le is sebzett először, esőre. Láthatjátok, már 2 missziónom kész van, Premium Akuntos is, Repoir kit, meg Speedbox, szót kapok 7-et. Hát most egy kis lag van, mindegy, és kivégez. Nem szeretnék suppolni, mert nem szeretném azt, hogy nomnak látszódjak. Itt is van velünk egy haverom, Samikpindik, úgy hívják, 4 kockás, hát bár nem tudom, hogyan kell kimondani, mert hülye neve van, nem tudom milyen, na mindegy. Az a lényeg, hogy itt van velünk, és ő is benn van a videóban. Hát, ha nyomtok rá, esetleg feliratkoztok, vagy nyomtok rá egy lájkot, írjátok oda alá,
kommentbe, hogy jó a vidi vagy nem, meg hogy milyen fegyvert ajánlotok, vagy mit vegyek meg M2-re majd leárazáskor, mert elég gyorsan fejlődök. Mindig pozitívat kapok. De most tényleg mondd bele az arcomba, hogy te mit gondolsz. De halál komolyan. Figyelj, hát nekem tetszik a műsor, én... Megint meghalt. A műsor az én vagyok. Tehát vagy a Benny. Most elég béna vagyok, mert laggolok egy picit. Meg a pingem se olyan, amilyennek kéne lenni, meg az FPS-en, na mindegy. Azért remélem jól fog sikerülni a vidi. És ajánlom a Bob Channel csatornáját, mert ő is egy nagyon jó videós. Itt számít az, hogy most neked mennyire fontos az, hogy velem leveszem, tessék, hogy tudsz találkozni igazából Bergi Krisztiánnak. Tessék, na hívja meg egy ebédre. És beszélgetünk egy órát, egyébként másnak ez 100 év van. Jó. Viszont nem szolgálnak ki, majd fizeted az ebéd alatt. Nem tudom miért laggolok. Mindegy, meghalt a hambaros. Hát nem tudom, hogy most miért van, nem egy tökéletes vidi, de hogy kezdő vagyok, szerintem még ezt el lehet tűrni. Volt egy ilyen kis kitűző, azt nem láttad a magyar örökség kitűző, egy ilyen? Hát ettől egy picit nagyobb sárga, aha. Nem láttad, hogy azt annak tettem? Mert ezen szokott az aranyérben keresztül tette. De miért? Kis volt, és ezen együtt vettem ki. Isten, most engem meg fog ölni. Ez a Magyar Örökség díj, ezt a mama 2001-ben kapta, amit a Mádl Ferenc köztársasági elnök adta át neki. Ez egy nagyon nagy elismerésű díj, hiszen mamának a neve bekerült a Magyar Örökség könyvébe. Annak a díjnak meg kell lennie, mert az, ha nem lesz meg, akkor egyszerűen szerintem jókor becsomagolom a kis cuccainkat, és útnak eredünk. Hát ez nagyon rossz vidi. Remélem Goldboxnál nem fogok ennyire laggolni, már ha persze esik. Na és ott volt egy kittes, láthattátok is. Azt a kittet szeretném megvenni. Hát nem ugye jól gyűjtök meg minden, már 2 nap alatt szedtem össze ennyit. De ugye most nem tudok annyit játszani, mint kéne, hogy összegyűjjön. Itt ez a kit, ezt néztem ki én is magamnak. Bár nem fűzök hozzá sok reményt, hogy sikerül rá összegyűjteni, de nem baj, mert legalább lesz egy kis kristályom, és majd tudok más venni, amit szeretnék. Láthatjátok milyen gyorsan tölt, meg minden. Na engedjük el. Na, ő vele fog meggyűlni a bolyom, Rilgános, mert kicsit nagyobb, mint én is, eltol. Na, mindegy, nem fontos most a gold. Annyira. Itt két magyar bajnoknőt hoztam el, a legjobbakat. Az egyik Nemes Krisztina, a másik pedig Deák Manyi, és remélem, hogy ők is kedvet csinálnak, hogy magasabb szinten is majd merjétek elsajátítani a jutától. Úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy itt vagytok, köszönöm szépen, és hát akkor azt hiszem, hogy kezdődjön a show. Mi pedig később találkozunk, 1 órától várlak titeket, utána pedig délután 4-től majd. az M2 Freezin is gondolkoztam, tehát aztán nem sikerül még megvennem, de hát hogy összejön. Bejelölt egy ember, nem tudom ki, de mindegy, nincs sok ismerősöm most fent. Hát egy ismerősöm van a videóban, akit mondtam. Ezért elnézést. Lassan rangub, ja, hát jó lassan. 125 000-et kell összegyűjteni, és van 104 000 már. Na, mindegy is. Remélem nem fogok a vidibe laggolni, bár itt eléggé laggolok. 9 évről mindjárt lement 31-re. Kezdtek eltűnni a táskái. A bőre simább lett, az arca pirosabb lett. Lehet, hogy az olasz férfiak azok, akik tudat alatt megihlették már őt. Na, folytatódik is a videó.
A garázsomat bár nem szívesen mutattam meg, mert nincsenek valami jó cuccaim. De most nem is vagyok túl jó, mert egy kicsit laggolok nagyon. Hát, jó van, első videónak elmegy. M2 Freezy. No, ezt néztem ki én is magamnak. Tehát nem biztos, hogy sikerül is összegyűjtenem. 2 rombuszos? Kagyi? Na mindegy. Ott a kedvenc színem, a svans. És az én kedvenc színem, mert én nagyon szeretem. Eddig minden karimban meg volt, vagyis Tanky Only-nek karakteremben. Úgyhogy... De hát ha rangopolok, ha minden igaz, be fog rakni nekem egy kittet, amit csak 2 szinten át lesz, és addigra bőven összegyűlik, az a 46 000-re, és az pedig nem is tudom milyen kit még, de azt tudom, hogy a Sakura színnel lesz, M2 Isuda és M1 Hunter, és Hunter. Gold! Erre vártunk! Végre. Itt is van. Úgy csinálom, ahogy szokták. Menőbbek. Erős fémkeret és felület keményítetlen, csak biztosan kell. Extrém körülmények. Ahol lelök. Hát igen, párataszító rétegre is szükség lesz. Nem lesz túl magas az ára. Alacsonyabbak az árak, mint gondolnak. Találjuk meg együtt az önnek Hát ezt nem sikerült elkapnom. Na mindegy. Majdnem az enyém lett, csak nagyon belaggódtam. Na, ennyi is lett volna a videóm. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. Ha viszont nem, akkor az se baj, legalább megnéztétek. Sziasztok!